Jó reggelt mindenkinek, üdv újra a csatornámon, ez most egy mit eszek egy nap típusú videó lesz. Az én csatornámon ilyen videó még nem volt, és a fejemben egyébként már megfordult ez a gondolat, de mivel nem eszem olyan változatosan, értsétek úgy, hogy képes vagyok egy nap egyfajta kaját enni csak, így nem akartam egy ilyen egyhangú videót, hogy mindig csak ugyanazt mutassam be, de mivel volt olyan, aki személy szerint kérte tőlem, hogy örülne egy ilyen videónak, így gondoltam, hogy mivel most lesz időm, vagy van időm, akkor így megcsinálnám, és megmutatom, hogy én miket szoktam enni úgy általában. Így 10 óra tájt, már inkább 10 óra íznom kellene, de mivel előtte a kis dolgomat végeztem, ágyneműt kellett cserélnem, most indítok egy adag fehér ruhát, utána még a színeseket is elfogom, aztán még volt egy-két dolog, amit itthon elvégeztem, így még csak most fogok reggelizni, úgyhogy már nagyon éhes vagyok, ezért nem is fogok ilyen szendvicset, vagy ilyen bonyolultabb dolgot készíteni, úgyhogy szerintem csak egy kis müzlit fogok enni. I've been looking for a way from this town. And you're too far away to help me now. So I'm counting down the days to... Nem tudom, ti hogy szoktátok enni, de én először mindig a műzőt szoktam a tálba önteni. Egyébként ezt a csokosát teszem most, ez a Pennyben kapható, és ilyen teljes kiörlésű gabonával készült, illetve azt hiszem, hogy 9-féle vitaminnal. Én ezt annyira imádom, eddig ez a legjobb műzlő, amit valaha ettem, és ez nincs nagyon cukrozva, mint általában a legtöbb. Mivel nagyon éhes vagyok, valószínűleg fogok még majd egy második adagot is enni. Kis tejet. Amikor megvárom, hogy egy picit puhuljon, de most szerintem nem fogok várni, mert már farkas éhes vagyok. Úgyhogy most nekiülök, és ezt gyorsan megeszem. Most jutott eszembe, hogy a Rossmannba vettünk ilyen kakaó babot. Mi lenne, ha öntenék hozzá egy kicsit ebből is? Elrontani szerintem biztos nem fogja. Ezt mindjárt felbontom. És akkor szólok ebből is egy kicsit. De jó illata van. Édes is, csokis is, imádom reggeli. A kakaóbab kicsit kemény, lehet nem volt jó ötlet, hogy beleragjam. A műzőn már rég megpuhult, de ez a kakaóbab még nem. Kicsit olyan kesernyős, mintha egy csoki lenne, de egyébként jó. A reggelimet el is fogyasztottam, persze, hogy ettem még egy második adagot, szerencsére az acsiban már kevés volt, úgyhogy majd bontok újat, és ez a kakaó babtöret lehet, hogy nem annyira jön be nekem, mert telement a fogam, és lehet, hogy még mindig van benne, nem ittam ott, kis darab. Most mindjárt lejár a mosógép, kiterítem a ruhákat, indítok egy másikat, megmosom a hajam, mert már katasztrófa, ahogy kinéz, aztán majd jövök az ebéddel. So I'm counting down the days to get out. Cause I need to learn to... Az ebéd ezúttal zöldséges rizs,
fasírttal és egy kis salátával. A fasírtot egyébként Roland készítette, a rizst én, illetve egy pohár kóla. Ilyenkor ebédre szoktam csak üdítőt inni, a nap további részében csak szénsavmentes ásványvizet, úgyhogy most ezt fogom elfogyasztani. Ezt a kis fekete tálamat a H&M Home oldaláról rendeltem, meg a kis műzlis tálat is, amiből reggelettem. Nem tudom miért, de mostanában nagyon rá vagyok állva az ilyen fekete lakásdekorációkra és kiegészítőkre. Úgyhogy azért vettem ilyen színűt, szerintem tök jól mutat. Eddig a bézs jött be, meg a fehér, most a fekete. Még szerencsé, hogy ez a három szín együtt tök jól mutat. Úgyhogy szerintem még fogok nézni ilyen fekete dolgokat. Egyébként most egy széket szeretnék, egy ilyen fotelt magamnak, de még nem találtam meg az igazit. Ezt gyorsan megeszem, mert nagyon éhes vagyok. Utána szerintem még eszek egy kis jégkrémet is. És jó csak is jégkrémet. And you're too far away to help me now. Be is termeltem szépen mindet, és most jöhet a kis desszert, ami most nem más, mint ez a Cartedor csokoládés kekszes jégkrém. Hát talában ki szoktam tenni magamnak egy ilyen kis piklibe, ilyen kis pohárkába egy alagot. De mivel most nem akarok mosogatni, ezért szerintem ebből fogok enni. Tányérra visszatérve, ha valakit érdekel, egyébként 24 centis, és azért vettem meg ezt a nagyot, mert a 20, illetve a 22 is ugyanannyiba került, mint ez a nagy, egyébként egy ezres volt. Na de akkor ezt felbontom. Húzok egy kis kanalat, és egy kicsit csemegézek belőle. A keksz egyébként szerintem ilyen Oreo, lehet, hogy valami hasonló, a tisztára olyan az íze. De szerintem nagyon finom. Hát elég drágák már a jégkrémek, de szerintem már összem mindennel így vagyunk. Én most akciósan vettem, úgyhogy inkább most próbálom ki 2000 forintért. Nem is vettem belőle olyan sokat, nem mintha nem bírnám megenni, de nem szabad. Most szerintem megyek, megnézem a ruhákat, hogy megszáradtak-e. Utána veszek fel videókat, mert nagyon el vagyok velük maradva. Szerkesztenem is kéne, de nem igazán lesz szerintem mindenre idő. Aztán majd jövök vissza a Zsuzsannával, vagy már lehet, hogy vacsorával, azt még nem tudom. De készítettem, amit így találtam. Szendvicset fogok enni. Hoztam egy teljes kérlésű kenyeret, azt meg fogom kenni ilyen natur vajkrémmel, teszek majd rá egy kis sajtos párizsit, majd egy kis paprikát teszek hozzá, illetve sajtot, mivel ez a sajt hát nem éppen mostani, és egy kicsit már furcsa, viszont nem szeretném kidobni, ezért meg fogom olvasztani a mikróban, és majd meglátjátok, hogy milyen szép ropogós lesz, amúgy én imádom, isteni az íze. Aztán iszok egy ilyen jeges kávét, ezt a tuti jeges kávét. Ezt uzsonnára, illetve 10 óraira szoktam mostanában inni, de most így vacsorára fogom. Nem egy olyan erős, mint egy kávé, úgyhogy aludni is fogok tőle rendesen. Öntök hozzá egy kis vizet,
Vagy tejet. Ezt mindjárt így hozok egy kis kanalat, ezt el is keverem. Én egyébként nagyon szeretem ezt a kis jeges kávét, a Penny-ben, illetve Spárban lehet kapni, de valami isteni finom hidegen, és melegen is fogyaszthatjátok. Ez egyszer kész. Beteszem a mikróba a sajtot egy olyan 2 percre. Addig pedig megkenem a kis kenyeremet. Közben a kis sajt is elkészült, ezt mindjárt kiveszem a mikróból, egy kicsit forró. És akkor kapunk egy ilyen állagot, hát igen, itt látszik meg, hogy a egyes sajtok milyen zsírosak, na de hát én imádom a trapistát. Kicsit fellazítom, és megvárom, hogy egy picit hűljön. És miután egy kicsit hűlt, akkor ezt rá fogom tenni a szendvicsre, addig pedig a paprikát azt felvágom. És hogy miért van az asztalon még egy croissant, mostanára vagy 10 óraira a kis édes kávé mellé mostanában egy croissant szoktam enni, ez most épp a Penny-ben kapható változat, mindig csak csokisat. Ha bent vagyok a munkahelyemen és nem viszek nosit, akkor az automatából szoktam menni 7 Days-t, és akkor a kis kávét azzal iszom meg. Nem tudom miért, mostanában nagyon ráálltam a croissantokra. Úgyhogy most ez van, ez az én kis nasim. Ha nem lesz elég ez a kaja, akkor lehet, hogy még ezt is meg fogom enni, és akkor megnézem mindjárt, hogy a sajt az hogy áll. És nem tudom, hogy az egészet tegyem erre, vagy csak a felét. Egyébként jó kis ropogós, és olyan finom így, imádom. Szerintem ráteszem. Így. Úgyhogy ez lesz most az én kis vacsim. Hogy ha ti is most vacsoráztok, vagy éppen esztek, akkor nektek is jó étvágyat. Azért már így a nap végére elfáradtam. Úgyhogy szerintem lassan el is köszönök, nem hiszem, hogy ma már eszek bármit is. Lehet, hogy nézzünk valami filmet is, hogyha akkor rágcsálunk valamit, akkor azt még be fogom nektek vágni. De azt még nem tudom. Hát remélem, hogy tetszik nektek ez a fajta videó. És ha szeretnétek még ilyet látni, akkor azt jelezzétek felém egy lájkkal, illetve a kommentben írjátok meg.
Remélem, hogy azért a legközelebbi videómban is találkozunk, és feliratkoztatok már a csatornámra, és nyomtatok egy lájkot is a videómra. Köszönöm szépen!